Az Ovi, nézd! A régi szép idők. Milyen jó volt mi régebben felnőni a 80-as, 90-es évekbe. Folyó. No probléma. Állítólag lesz ilyenből 30 darab. Az azt jelenti, hogy le kell venni a cipőt 30-szor, meg visszarakni. Veszély, quicksand, ezt hogy hívják? Süppedős homok, vagy ilyesmi, futó homok. Általában itt ez van, itt kell vigyázni. Jó van, akkor nem bántjuk, itt is kint van a kis szentély. Ajándék, gondolom, megkaptak kis piájukat, valamit. Szentek jól élnek, úgy látom, kapnak mindenféle ajándékot. Sportemberek találkozója ez a mai helyszín többek közt. A stráda kérem szépen előállt. Olybá tűnik, hogy erre kell menjünk végig. Na jó van. Folyótúra. Szóval, cipőt visszavettem, mert sok átkelés lesz, és nem annyira jó sétálni egyébként cipő nélkül. Az elején még sétáltam egy csomó időt különben, cipő nélkül jót tett, nagyon a lábamban a vérkeringést nagyon beindította. Igazi akupunktúrás kezelés volt, szóval az nagyon jó volt, de most visszavettem, és innentől cipőbe. De jó! Az a gond a cipővel, hogy amikor vizes lesz, utána neki kell cuppogni. Azt ki nem állhatom. Megyünk tovább. Újabb folyó átkelés. Már sokadik nem is számolom helyedik. A dél iránt über jól néz ki, nem? Kis levegő. Csend van. Senki nem dudál. Senki nem árusít. Nincs hókoskodás. Igazi földi paradicsom. Voltunk egy hasonló helyen Bolíviában, Szalos úrral, Szalos Dáviddal. Ilyesmi volt egyébként. Egy ilyen 2 napos kempingszerűség. Találtunk helyi túra szervezőt, aki tudta, hogy merre kell menni. Pont ilyen volt. Hatalmas fák, masszív dzsungel, friss levegő, egyfajta páratartalom persze. És vittük a sátrat, kis piát, és kaját, stb. Hátizsákba. Az király volt egyébként. Első nap Szárazságig elértünk, sátor fölver, elmentünk utána kicsit még túrázni föl a folyón. Aztán
Visszafele eltévedtünk, mert a sötét lett. Egyébként király volt. Az Uber. Fel van banánfákkal, vagy ez nem banán? Ó, milyen pókfiágy, látszik. Folyóátkelés. Még egy. Csak eddig nem volt elég. Ezt nem tudom a hanyadik, de már nem számolom. Minden 5, tehát 10 percben van egy ilyen. Oké, és azt mondja, hogy mindjárt 3 óra. Fejlemények vannak. Találkoztunk egy brigáddal, jöttek lefele. És azt mondták, 20 perc fölfele, vagy 30. Lesz egy... Ja, egy tábla, van jelzés. Mi azt mondja, hogy még egy óra séta. Onnantól. Ouch, ez fájt. Pólom, Lukasra megint. Mindegy. Szóval, Koma kolléga visszafordult, mondta, hogy hát nem akarja. Szóval, egy magam. Mi ez? Bergülősz? Hogy mondják az ember egyedül az elemek ellen? Nincs sok elem, csak víz van, semmi más nincs. Meg egy kis taposós. Ilyen utas. Köves. Földes utas. Földes uras. Telefonnal hogy állunk? Azt mondja, hogy 91%, jó van. Telóban lesz elég, hogy visszamenjek, lesz világításra. GoPro meg lassan lemerül, úgyhogy teperünk, hogy odaérünk. Figyelj, jönnek a hölgyikék. Elengedjük őket. Úriemberek vagyunk meg a dzsungelben is. Ho, a tábla. Erre kell akkor menni balra, vagy jobbra, ha? Mit gondoltak? Az Alien megmondja. A többiek. Oh, ott egy nyíl. Jó van. Azt mondja, hogy danger, do not go straight. Nem menjünk direktbe föl, mert nem tudom, csúszós köves vagy valami, mindegy. Erre van út, úgyhogy ezt kipróbálom. Aztán meglátom, hogy hova visz. Végső esetben visszajövök. Hegy mellett. Levegőt már nem nagyon kapok. Nem baj. Vagyjuk föl. Nincs. Legfőképp nincsen fókuskodás. Végre lefele. Mármint az utolsó lefele. Itt a folyó. Kérdés, hogy hol a vízesés? És azt mondták, hogy folyóban nem nagyon menjünk bele, mert olyan köves. Nem tudom, lehet. Lenne még időm, lehet megnézni visszafele, hogy milyen köves. Ne érdekel, hogy mi az, ami miatt az embert fölködik a hegyre meg vissza. Mi az a veszély. Hallod? Valami zúg.
Az összes kő baromi csúszós. Na jó van. Egyéb iránt ennek van egy pálya itt lenni ilyen későn, mennyi van? 4 óra és sehol senki. Ilyen helyen egyedül. Dzsungelben? Hát ez nem dzsungel. Erdő. Az erdőben. Sehol senki, mindenki lelépett már jó ideje. Ez hátborzongató, vagy nem is tudom, hogy mondjam. A jó értelemben a hátamon a hideg, kicsit futkos. Hoppá! Látjátok ezt? Hello! Pókica, látjál? Lehet látni? Itt van-e? Ja, lehet látni, jó van. A dzsungel és senki más. Dzsungel egyik irányba, dzsungel másik irányba. Arra kell menni. Ez mi ez? Nem bánt, úgyhogy semmi ok a pánikra, szokás szerint. Menet van, hegymenet, embernek nyoma sincs. Úgy látszik, hogy mindenki már megunta és elment, pedig ez egy jó király kis hely különben. Egyéb iránt már volt egy alternatív program, egy másik vízesésnek a megnézése, hostel, ahol megszálltunk, hostelünknek a szervezésében. A szervezés úgy néz ki, megkérdeztük, van időpontja 11:30, mindenki a robogójára fölpattan, és akkor oda megy a vízeséshez. Nem tudom mennyire közel, gyanítom, hogy elég közel. És akkor király. Jött a kérdés, hogy van, ugye? Van nektek is robogótok, hogy ti is béreltetek egyet. Néztünk, hogy hát nem, mi nem. Hát akkor figyelj, lehet hívni taxit. És akkor a taxira fölpattanunk, oda vágtázunk a vízeséshez, ahol ott lesznek a robogón érkezett hostelesek, akikből senkit nem ismerünk, mert csak tegnap jöttünk, és akkor majd nézzük ott együtt a vízesést. Szuper, remek ötlet. Egyébként nem tudom, az mennyire túrás, gyanítom, hogy olyan robogós dolog, ilyen könnyebb, vókosabb dolognak gondolom. Aztán lehet, hogy nem, senki ne idézzen. De ez a túra, itt nincs robogózás. Hostelből elindultunk a 2 lábunkon, és jó magam egészen a végéig fölmentem. Itt a patak partján, meg mi a benne. És most pedig megyek vissza, ugyanazon a 2 lábon, amin fölmentem. Ez sokkal
sokkal tisztább érzés, sokkal minőségi, sokkal megérdemeltebb érzés, hogy ezt most láthattam, úgyhogy megküzdöttem érte. Kezdek elfáradni őszintén szólva, és még nagyon messze a vég. Nem baj. Ettől lesz jó egyébként, ettől lesz megérdemelt érzés, az ember elfárad, végére hazaérsz a hostelba, székre lerogysz, és az olyan jó érzés, nem? Mint a konditerem után az ember gyúrni, széthagyja magát, vagy nyom egy jó kis kardiót, egy HIIT tréninget, viszont elfárad, másfél óra, tüdejét kiköpi, végez, leül, székre leroskad. Ez mennyire jó érzés már, nem? Jó eső, elfáradottság, pihenhetsz. Ez ilyen minőségi, nem? Hogy megdolgoztál érte. Íme vissza a hostel, első lépés cipőre vesz, mert nem szabad bemenni cipőbe. Keresünk egy pontot, ahol lehet cipőt kirakni, szárítani, holnap a napra mondjuk. Maga a hely, nem tudom, látszik-e, full hippi. Az egész hely tiszta hippi. Fűszak mindenhol, kis doboskör, gitározás. Van ez a nem tudom milyen hangszer, amit egy nagy serpenyő. Játszanak a serpenyőn, az emberek itt nézek, hogy mit csinálok. Jó van. Akkor cipőt rakjuk száradni, aztán ennyi volt már a videó szerintem. Szóval Péter a rizsföldek mellől köszönni elfele. Take care!